Sziasztok! Úgy gondoltam, hogy idén én is készítek füge levél szörpöt, vagy szirupot, ki hogy nevezi, és ehhez össze is készítettem a hozzávalókat. Kell hozzá kristálycukor, kell hozzá lime, kell hozzá természetesen fügelevél és víz, ennyi. Az összetevő más nem kell, igazából nincs benne túl sok bonyolultság, én egy kis csavarral azért most is szolgálok nektek. Első lépésbe kézmeleg vízbe feloldunk literenként 6-800 g cukrot, vagy ennek megfelelő cukorhelyettesítőt, és jól elkeverjük. Egészen addig még fel nem oldódik. A szörp készítésének egyik alapja, hogy amikor áztatjuk a különböző leveleket, virágokat, akkor ne főzzük meg feleslegesen a belekerült levelet vagy virágot, mert akkor nem szörpöt, hanem teát készítünk. Feloldódott. Utána fogjuk a lájmokat, és nagyon-nagyon óvatosan meghámozzuk, és tényleg csak a... Hova gurulsz? És tényleg csak a nagyon vékony kis zöld héját igyekszünk beletenni. Látjátok? Ezt a nagyon-nagyon szép zöld héját igyekszünk beletenni a vízbe, azért, hogy nehogy véletlenül ebbe a fehér részbe lévő keserű anyagok kioldódjanak, és belekerüljenek a szörbe. A lime az teljes egészében opcionális. Ha tudtok, használjatok bio lime-ot. Literenként egy-egy ilyen kis lime-ra van szükségünk, és ha így megpucoltuk, nem baj, hogy kevés marad rajta, ezt semmiképpen ne dobjuk el, mert erre holnap majd szükségünk lesz. Most jön az igazi csavar a fügefa levél szörpnél, mert én ezeket a leveleket egyesével így megfonnyasztom ezen a serpenyőn. Nem akarom megégetni, csak azt szeretném, hogy a sejtekbe még jobban koncentrálódjon az íz, kapjon egy olyan kis hőhatást, amitől a sejtfalak még jobban meggyengülnek, és a benne lévő ízek minél jobban ki tudnak oldódni. Semmiképpen sem jó, hogyha megég, mert ha megég, akkor egy ilyen karcos, füstös íz lesz benne, és inkább csak egy ilyen megfonnyasztás az, ami szükséges ilyenkor. Na, hát el is készültem, látjátok, nagyon-nagyon nem égett meg, ilyen kis fonnyatka lett. Hát, hogyha egy másikat nézzünk, az sokkal merevebb, az nem ilyen elhajlott, de nincs is rá szükségem. Most pedig beleteszem ezt ide, addig ezt én levágom ezt a levélnyelet, erre nem lesz szükségem, az mehet a komposztba, és ilyen nagyobb szeletekre vágom a fügelevelet, egy nagyobb darabokra, nem kell túl gondolni, és ezt a nagyobb darabokat, így ahogy van, belehelyezem ide a cukros, lájmos vízbe. Most megcsinálom az összeset, hát literenként 8 és 12 darabot javaslok, és ezt mind megcsinálom itt a serpenyőbe egyesével, és utána 24 órára az egészet be fogom tenni hűtőbe. Ha féltek attól, hogy egy kicsit felforr vagy ilyesmi, akkor nyugodtan bele lehet tenni egy teáskanálnyi citromsavart. Én azt a holnapi nap folyamán fogom beletenni, amikor az összeforralást fogom csinálni. Most még nem látom értelmét, mert a hűtőbe 24 óra alatt még ebbe a hőmérsékleti tartományba se fog felforni. Na hát, el is készültem. Meg vannak pirítva egy kicsit, meg vannak fonnyasztva inkább, össze vannak szeletelve, és most 24 órára én beteszem a hűtőbe, fedő alatt, kicsit engedem, hogy kiérjenek az ízek, amik remélem nagyon finom vaníliásak és kókuszosak lesznek. Miután eltelt 24 óra, egyszerűen csak le kell szűrni a levét a szörpünknek. Ha véletlenül nem szűrnénk le, akkor hát ilyen enyhén zöldes, kissé kesernyés íze lenne, szóval nem érdemes kifőzni a fügeleveleket. Nagyon szép ilyen aranysárgás, zöldes színek lett. Ha még akarjuk, akkor ilyenkor lehet ízesíteni extra cukorral, menta ízzel, bármivel. Most pedig, hogyha elkészültünk, leszűrtük, akkor fel kell forralni, még mert betöltjük az üvegekbe. Miután felforraltuk, látjátok, nagyon szépen, bugyborékosan forr a szörp. A tegnapi lime-oknak a levét azt én beleteszem
hogy egy kis frissességet is adjon hozzá. Kicsit elkeverem. Az előre kifertőtlenített üvegekbe bele fogom tölteni a szörpünket. Először csak óvatosan, hogy az üveg el ne repedjen, kicsit átlagosítom, felmelegítem. Elkészültem vele, az összes üveg amennyire lehet csurig van töltve, úgyis majd amikor száraz duszba rakom, akkor a hőmérséklet változás csökkenés miatt körülbelül eddig vissza fog csökkenni a mennyisége. Igazából ilyen nagyon enyhén zöldes-sárga színe van, megkóstoltam, enyhén kókuszos, diós jellege van az italnak, szerintem finom, mindenképpen csak ajánlani tudom kipróbálásra. Csináljatok ti is füge, levélszörpöt, és nagyon-nagyon kis frissítő ital lehet belőle, főleg ezzel a lime-os megoldással. Mindenkinek jó kertészkedést, jó befőzést, sziasztok!